Ó, bazd meg! Kapjátok be a faszomat! Full DH, óriás ugrókkal. Geci jó, TZ, túlélet király vagy, mennek gyorsan, ennyi. Geci nagy szarok, kurva édesanyjátok, hova hoztatok, faszopó buzik. Rohadt gyökerek vagytok, azt tudjátok, remélem. Igazi kretének. Ezért kár volt rájönni a pályára, hogy a pálya mellett jöjjünk. Na, van egy 16 centis betörés. Melyik ujjamba harapjak? Kategória. Itt meg kell engedni, hogy kijöjjön. Azt se tudjuk, hol van a pálya. Mondom, azt se tudjuk, hol van a pálya. Mit? Itt fogsz szopni. Miért? Mert én is. Mert ott van egy letörés? Akkor kikerülöm a gecibe. Ahogy megyek, minek meghalni? Ezt? Lejöttem, baszod, gyere le, azt üzenik. Menj a kurva anyádba! Gyere már! Jó van már! Parasztok vagytok! Full sár az egész, kikerül a pályát a gecibe. Mert egyébként életveszélyes, és totál csúszókerékkel jövök lefelé. Füvön, bazd meg.